Sziasztok! Ez itt az Instans YouTube csatornája. A mai videóban egy egészen különleges témát fogunk érinteni, ugyanis a közelgő amerikai választásokról lesz szó, és az amerikai választási rendszerről. A Pázmány Péter Katolikus Egyetemen fogunk beszélgetni Pintér Károly, Amerika kutató professzor úrral. Úgyhogy tartsatok velünk! Az elnökválasztási rendszer azért bonyolult, mert ugye ez az elnök az egyetlen amerikai tisztségviselő, akit az egész ország választ. Tehát egyetlen másik olyan tisztségviselő sincs, akit egy államnál nagyobb egység választana. Mindenki más valamilyen államból jön, legyen a szenátor, vagy képviselő, vagy bárki egyéb. De az elnököt, illetve ugye az úgynevezett running mate-jét, tehát a vele együtt versenyző alelnök jelöltet, azt az egész ország választja. Ez egy nagyon bonyolult dolog, hiszen 50 államban kell szavazni, és amit nem sokan tudnak Magyarországon az az, hogy az 50 államnak 50 féle választási rendszere van. Tehát nincs Amerikában egységes választási rendszer, hogy kik szavazhatnak, pontosan hogyan szavazhatnak, milyen feltételek mellett szavazhatnak-e levélben, stb. Ezeket minden állam a saját törvényei szerint szabályozza. Vannak bizonyos peremfeltételek, tehát például nem lehet vallási, vagy faji, vagy nemi alapon diszkriminálni a szavazókat, nem lehet 18 év fölött megtagadni valakitől a választási jogot, de például ki lehet zárni valakit a szavazásból azért, mert börtön viselt. Tehát, hogy korábban egy bűncselekményé elítélték. Szóval ebben az 50 államban, 50 féleképpen a szavazók leadják a szavazataikat, ezeket ugye összeszámolják, de nem az dönt, hogy összesen hányan szavaztak egyik vagy másik jelöltre, mármint az egész országban összesen. Az 50 államban 50 féleképpen összeszámolják a szavazatokat, és ezután jön be egy nagyon fura dolog, ez az úgynevezett elektori rendszer, ami csak Amerikában létezik ebben a formájában, és ezt már az alapító atyák 1787-ben Philadelphiában kitalálták. Ez azt jelenti, hogy minden államnak van egy meghatározott számú elektora. Egyébként annyi elektora van, amennyi képviselője és szenátora összesen, de nem a képviselők és a szenátorok az elektorok, csak a számuk azonos. Tehát minél nagyobb lakosság számú egy állam, annál több elektora van, ergo annál nagyobb szerepet játszik az elnökválasztásban. Ezek az elektorok 50 államból 48-ban azt szerint szavaznak, hogy ki nyerte az ő államukban a népszavazást. Tehát akire többen szavaznak a két jelölt közül, arra kell az állam összes elektorának leszavazni. És ez nagyon fontos dolog, hogy lehet, hogy csak pár 10 000 vagy 1000 szavazattal nyer valaki egy adott államban, az adott állam összes elektora mégis arra az illetőre fog szavazni. Tehát kicsi különbségek nagy elektori szavazat különbségekké transformálódnak a végelszámolásnál. Ezek az elektorok majd decemberben adják le a szavazatokat, és hivatalosan ők választják meg az Egyesült Államok következő elnökét, tehát tulajdonképpen hivatalosan nem november 5-én dől el a választás, de persze a gyakorlatban mégiscsak, hiszen az elektorok szavazatát meg a népszavazatok határozzák meg. Hogyan néz ki egy szavazólap, és nagyjából hány szavazatot kell, voksot kell leadni egy elnökjelöltre? Hát szavazólap tulajdonképpen Amerikában már nincs. Ugyanis a legtöbb államban, hát most kapásból nem tudnám magának megmondani, hogy hányban, de szerintem az államok döntő többségében már elektronikus szavazás van. Tehát az a klasszikus, amit mi Magyarországon ismerünk, hogy kapunk egy papírlapot lepecsételve, és x-elgetjük a köröket. Ez Amerikában már régen nincs, egyébként már 50 éve nincs. Ugyanis olyan sok ember szavaz, hogy az amerikaiak már régen gépesítették a szavazást. 2000-ben még nagyon sok államban ilyen lyukkártyákon szavaztak, ezt úgy kell elképzelni, hogy egy ilyen kis fémtüskével bögdöstek egy lukon keresztül, és az egy kartonpapírt kiukasztott, ami beesett egy számlálógépbe, és akkor így a lyukak alapján számolták össze, de már akkor sem volt papíron x-elgetés. Ezekkel a papírok, vagy ezekkel a kis lyukasztott kártyákkal sok gond volt a 2000-es elnökválasztáson, amikor ugye Floridában pár száz szavazat döntötte el azt, hogy George W. Bush nyerjen, vagy Al Gore, és tulajdonképpen Florida volt akkora mérleg nyelve. Úgyhogy az ezzel kapcsolatos problémák miatt ezt a lyukkártyás rendszert, ami amúgy is az 50-es évekből származott és elég elavult volt, ezt kiiktatták. Úgyhogy manapság Amerikában a legtöbb ember egy ilyen érintőképernyős, számítógépes, tehát nem az internethez kapcsol természetesen, hanem teljesen különálló rendszerben szavaz, de gyakorlatilag így nyomkodja a gombokat, és ez szerint adja a szavazatot. Hogy hány szavazatot ad le, az megint csak államfüggő, de minden amerikai állampolgár leadja a szavazatot az elnökre. Az elnökre és az alelnökre egyben szavaznak, tehát az egy szavazat.
leadja a szavazatot a saját képviselőjelöltjére, ha van szenátusi választás, mert az csak az államok, ahogy az előbb mondtam, egyharmadában van, akkor a szenátorára, és azon kívül még ahány állami tisztségviselőt választanak, kormányzó, a helyi, tehát az állami törvényhozás tagja, polgármester, helyi képviselő, ügyészeket választanak Amerikában, bírókat választanak Amerikában, mindenféle. Tehát kisebb ilyen füzeteket osztogatnak, az a ballot, tehát abban írják le, hogy 14 szavazatod van, légy szíves, akkor nézd már meg, hogy kikre lehet szavazni. Úgyhogy ez egy elég bonyolult dolog. Az amerikaiak úgy gondolkodnak, hogy ha már egyszer eljön az ember úgymond a szavazóhelyre, akkor egy menetben tolja le az összes szavazatot, úgyhogy sokat szavazgatnak az amerikaiak ilyenkor novemberben. A kampányfinanszírozás mennyire befolyásolja a választási eredményeket? Kampányfinanszírozás alatt úgy érti, hogy mennyi pénzt tudnak összeszedni a jelöltek, vagy azt, hogy mennyi pénzt kapnak az államtól? Mert ugye kampányfinanszírozás az által az állami pénzjuttatásokat jelenti. A jelöltekre lennénk kíváncsiak. Ugyanis Amerikában létezik központi kampányfinanszírozás, tehát hogyha valaki az állam hivatalos jelöltjé válik, akkor ő kaphat elég komoly összegeket a központi kormányzattól, nem az államoktól, hanem a szövetségkormánytól, de ez messze nem a büdzsé java. A büdzsé javát azt össze kell kalapozni, idézőjelbe téve, tehát úgynevezett amerikai angolul donoroknak hívják ezeket, nem véradók, hanem pénzadók, akik az egyszerű emberektől, akik mondjuk $10, vagy $20, vagy $50 adnak valakire, ugye hatalmas cégek illetve nagyon gazdag emberekig terjednek, akik meg dollármilliókkal támogatják az adott jelöltet. De amerikai elnökválasztást nyerni nagyon drága mulatság, tehát manapság már a milliárdos nagyságrendet, tehát sok százmilliós nagyságrendben költenek, és nem csak az elnöki jelöltek költenek, hanem vannak ezek a PAC-nek vagy PAC-nek nevezett szervezetek, ezek a Political Action Committee-nek a rövidítései, akik hivatalosan nem a kampány részei, de azért mindegyikről lehet tudni, hogy melyik elnök jelölt mellett kampányol, ők indirekt kampányolnak, tehát adatosan nem azt mondják, hogy szavaz Trumpra, hanem olyan reklámokat sugároznak, hogy ha ezt akarod, akkor ugye tudod, melyik jelöltet kell támogatni, tehát inkább ilyen üzeneteket küldenek, ilyen célzott, de politikailag elfogult, vagy hát politikailag egyértelműen egy irányba húzó reklámokkal szintén valamelyik jelöltet támogatják. Hogyan befolyásolják a social media platformok a kampányt? Nagyon erőteljesen, ez ugye a 2000-es évek, sőt hát azon belül is inkább a 2010-es évek fejleménye. Azt hiszem Barack Obama volt az első amerikai elnök, akinek saját Twitter accountja lett, tehát Barack Obama volt az első nyilván viszonylag fiatal jelölt 2008-ban, aki rájött a közösségi média fontosságára, és hát azóta minden amerikai politikus persze felfedezte magának a Twittert, ami most már ugye hivatalosan X néven fut, amióta Elon Musk megvette, meg hát a Facebook annyira nem, vagy hát Facebook is van, de érdekes módon a Facebook annyira nem hasonlít Amerikában, de a legkülönbözőbb ilyen közösségi média platformokon igyekeznek a jelöltek elérni a szavazókat. Ugye ma már az is a probléma, hogy a tévéreklámok egyre kevéssé hatásosak, hiszen egyre kevesebben néznek tévét, mármint klasszikus tévéadókat, az is főleg az idősebb generáció. Tehát a fiatalokat inkább a közösségi platformokon lehet elérni, ezért aztán ugye a Google meg a Facebook az ilyen hatalmas reklám gépezetekké is váltak, óriási pénzeket szakítanak az ilyesfajta politikai reklámokból is. A fiatalokat és az újabb generációt mennyire érdekli így a választás, meg a választás eredménye? Hát ez egy nagyon jó kérdés, nem tudom, hogy erre általában lehet-e válaszolni. Az egy elég általános jelenség, és szerintem nem csak az USA-ban, hanem nálunk Európában is, hogy a fiatalok jellemzően kevéssé motiváltak politikailag. Tehát ez többféle tényezőből fakad, eleve ugye, hát hogy mondjam, a fiatalok gyakran nem a politikával vannak elfoglalva, hanem más dolgokkal. Szerintem van egyfajta kiábrándultság, és az Amerikára is jellemző, hogy nem feltétlenül látják az ő céljaikat, vagy politikai nézeteiket, vagy hogy mondjam, preferenciájukat képviselve egyik párt által sem. Ugye egészen a közelmúltig úgy nézett ki, hogy 270 fölötti, illetve Biden esetében már 80 fölötti jelölt versenyez. Most két nagypapa közül kire szavazzak, szerintem ez egy nagyon vonzó alternatíva.
Harris-től szerintem sokan azt remélték, hogy jobban megmozdítja a fiatal szavazókat, és vannak is olyan statisztikai adatok, amik erre látszanak utalni, de pont a fiatal generáció, mondom, a legkevésbé tudatos és a legkevésbé aktív szavazói csoport, tehát nem ők lesznek szerintem a mérlegnyelve az idei elnökválasztáson. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok, reméljük érdekes információkat tudtatok meg a videóból. Lájkoljatok és ne felejtsétek el feliratkozni. Sziasztok!